Szeretettel köszöntöm a tévénézőket, ismételten találkozunk egészségügyi sorozatunkban. Jelen alkalommal oxigénnel dúsított vízről lesz szó, és ezzel kapcsolatosan egy teljesen új egészségügyi szemléletről, amely gyakorlatilag szinte azt lehet mondani, minden betegséget megmagyaráz. Nos, hát az a kép, amit most itt látunk, az csak annyit jelent, hogy bizony az úgynevezett modern ember nagyon sok problémával küszködik. Manapság azt mondjuk, hogy ha egy 40 éves ember reggel fölébred, jól érzi magát, nyújtózkodik, nincs semmi problémája, nem fáj semmije, jó az életkedve, az lehet, hogy már nem is él. Ugyanis a jelenlegi problémák részben környezeti ártalmak, részben a megváltozott és súlyosan, károsan megváltozott egészségügyi életmódunk rengeteg betegséget teremt. Egyre kevesebbet mozgunk, nincs időnk. A legnagyobb mozgatás általában a számítógép előtt az egér, illetve a billentyűzetnek a mozgatása. Sajnos egyre kevesebben tudjuk, és egyre nehezebben, hogy milyen tápanyagokra van szükségünk. Megváltozott már a tápanyagoknak az értékrendje. Megváltozott az ízlésvilágunk, és gyakorlatilag részben be is csapnak bennünket, hiszen olyan mesterséges termékekkel állunk szembe, amelyeket a szervezetünk nem tud megismerni. Nos, egyre kevesebb az úgynevezett vitális, azaz élő anyag a táplálékunkban. Emellett természetesen helytelenül tároljuk, bár a hűtőt most már ugye mindent használjuk, megszűnt a szezonalitás. Nincsen olyan, hogy télen mit tegyek, tavasszal mit tegyek, nyáron mit tegyek, gyakorlatilag mindig ugyanazokat a gyümölcsöket, zöldségféléket meg is kapom, ha nem frissen, de manipulálva valamilyen szinten biztosan. Azután természetesen nem hagyhatjuk figyelmen kívül azt az őrült rohanást, amiben benne vagyunk. A bizonyos fajta élvezeteknek a nagyfokú hajhászását, alkohol, drog, cigaretta. A cigaretta jelenleg is napjaiban ugye egy olyan központi téma, amely hát a parlament elé ismételten került, hogyan változik majd ez a rend is. És természetesen a bizonyos fajta sugárzó anyagoknak az igen nagyfokú elterjedése is rendkívül rossz károsodás, egészségügyi károsodásában. Ha azt vesszük figyelembe, hogy szaporodnak a betegségek, és az a betegség, szaporodás, akár a leggyakrabban ismert keringési betegség, daganatos betegség, cukorbetegség, elhízás, ízületi megbetegedések, amelyek hétköznapi megbetegedések valójában ezeknek a hátterében közösen úgy néz ki, hogy egyetlen egy ok magyarázható, vagy található. Napjaink nagy, híres biológusa, aki táplálkozási tanácsadó, pedagógus, mikrobiológus, 8 könyv szerzője, dr. Young, aki a NASA-nak is dolgozik, és tulajdonképpen az űrhajósoknak is dolgozzák az étrendjét, és az 1-es és 2-es típusú cukorbetegségben, valamint a rák kezelésében is igen hathatós eredményt ért el. Az ő elmélete az úgynevezett új biológia. Az új biológia azt jelenti, hogy csak egyetlen egy betegség létezik, ez pedig a vér, illetve a szövetek elsavasodása. Ebből adódóan a megoldás is egyszerű, csak egyféle megoldás kell, a szervezetnek a lúgosítása. Nos, hát nézzük meg, mi az az elsavasodási jelenség, amelyik azt lehet mondani, hogy törvényszerűen, ami korábban úgy tudtuk, hogy általában 60. életé fölött a felnőtt lakosság 90%-a savasodott el. Napjainkban azt mondhatjuk, hogy szinte az egész lakosság, majd az ábrákban a későbbiek során kiderül, hogy még a magzat is már savas. A magzat sincs olyan közegben, amilyenben lenni kellene. Tehát azt lehet mondani, hogy az elsavasodás korunknak a népbetegsége. Tudjuk azt, hogy testtömegünk zömét víz alkotja. A vérnek 90%-a természetesen, hogy víz, és a csecsemő
amelyek ugye milyen jó megfogni, mennyi élet van benne, mennyi vitalitás. 90%-a víz. Ha felnőtt embert nézzük, azt tapasztaljuk, hogy a testtömegének 70%-a víz. És az idős korosztály, amikor már egyre jobban leszokunk a ivóvíz fogyasztásáról, a megfelelő vízmennyiség beviteléről, akkor is még a testtömeg 50-55%-át víz alkotja. Tehát a víznek ilyen értelemben döntő szerepe van a szervezetünkben. Ennek a megközelítése alapján a felnőtt emberi testben körülbelül 40-60 liter víz van. Természetesen, ha figyelembe veszük, hogy a megfelelő testsúly kilogramot, ez nyilván, hogy annak arányában módosulhat. Ezt a vizet, amelyik egyébként a legjobb információszállító, naponta kell szűrnünk, tisztítanunk és pótolni a veszteséget. A egyik legnagyobb problémák, hogy a veszteséget kevésbé tudjuk pótolni, nem is érezzük a hiányát, hogy mikor kellene inni. Legtöbbször, amikor úgymond szomjasak vagyunk, inkább eszünk. Ennek természetesen, hogy megvan a maga hátránya. Sejtjeink úgy működnek, hogy mennyire tiszta vízbe fürdetjük őket. Magyarán szólva a kötőszöveti közeg mennyire tiszta. Minden betegség tulajdonképpen a savas közegben tud csak fellépni, de elsősorban például az összes degeneratív betegség, például az izületi betegségek, de a rákos megbetegedés is csak savas közegben alakul ki. Amennyiben lúgosítjuk azt a kötőszöveti pH-t, ami a sejteket körülveszi, akkor a sejtek élettere megváltozik, a sejtek működőképessége meghosszabbodik, minden sejtekkel kapcsolatos biológiai tevékenység megélénkül, ugyanis az enzimek is csak megfelelő pH, lúgos pH mellett tudnak működni. Nos, hát gondolom, hogy mi a savas meg a lúgos pH, ez nagyjából korábbi kémiai ismeretünkből adódott. Ez az úgynevezett lakmuszpapíron, amivel szoktuk ellenőrizni, 1-től, tehát 14-ig tudjuk nézni a pH-t, 7 a semleges, 7 alatt savas, 7 fölött pedig lúgos a megfelelő testnedveknek, illetőleg szerveknek a pH-ja, amelyeket vizsgálunk. Nos, hát természetesen, hogyha megvizsgáljuk a szerveknek a pH-ját, hogy melyek azok a szervek, amelyek savasak, melyek lúgosak, akkor nagyon sok mindent megértünk. A nyál átlagosan 6,2-7,2 pH-jú. De ha azt mondom, minél lúgosabb a nyálnak a pH-ja, annál egészségesebbek vagyunk, akkor ehhez feltétlenül csatlakozik majd a későbbiek során is említett dolog. Ha a nyálnak a pH-ja 8 és feles, egyetlen egy ráksejt sem tud élni. Magyarán szólva, ennek alapján a ráknak a gyógyítását is meg tudnánk oldani, ha annyira tudnánk lúgosítani a szervezetünket. Érdekes a vesének a pH-ja, láthatjuk, és ennek a gyakorlati hasznát akkor tapasztaljuk, ha valaki kemoterápiás kezelést kap. A kemoterápia kapcsán rengeteg úgynevezett hulla, tehát egy csomó halott sejt keletkezik, melynek az elszállításában a vesének döntő szerepe van.